Sziasztok, Bence vagyok, és itt vagyok egy újabb videóval, a Dead Rising 2-vel. Na szóval ez egy nagyon kis állatjáték, láthatjátok a csáveszomat. Annyit tudok erről, hogy Chucknak hívják, meg ilyen motoros. Hogy egy motoros. Igen. Ez a fegyver kurva jó, figyeljtek! Oh. Tűnje! Ezt nagyon bírom benne. Csak az a baj, hogy most egy kicsit lassan megyünk. Pak. Ja, most ilyenkor figyelmeztetésnek bead ilyen dolgokat, meg mindent. Katie has turned. Az nem tudom, hogy mi. Load. De várjál, most mit csináljak? Most mi van? Lógnak a hangok a gépről. Ezt elvileg lehet folytatni. Csak most nagyon tölt valamit. Ja, most 73 óránk van. És figyelmeztettek, hát ez kurva jó. Remélem elkapod a labdát, vagy kiesel. Ó, mi ez a bug? Akkor nem célzunk. Kapd el! Ezt elbasztam. Akkor most kapd el. És itt az egyik személyes kedvencem, a súlyzó. Na látjátok? Meg is mutattam, mire képes a súlyzó. Baszki, tiszta vér a pulcsim. Vagy a szerkóm. Juhú! Nem itt csorjunk el. Igen, már megint mi van? Mi ez? Katie has turned. Jó, ez most nem értem. Continue playing. Ja, elég lett volna, ha csak rámegyek. Ez fasza. Most elvileg valamilyen csajt kell megkeresni, mert valamilyen ellenszer van nála. Level 1. Jó, mindegyet nem öldököljünk, keressük meg a csajt. Szuper pattogós labda. Nesze! Ja, szeretsz engem? Az király. Lehet, hogy egyen lejjebb van egyébként ez a bolt, vagy amit keresünk. Hoppá. Jó, most nem akarom megnézni, mennyi az idő. Na, csak menjünk. Most életem az nem ment le. Szerencsére. Kapd el! Juhú! Ez elkapott! Nem engedtem meg, hogy elkapj. Pucolás! Utálom a zombikat. Még egy kezük van és támadnak. Egyszer volt olyan, hogy a zombinak egyáltalán nem volt keze és még mindig elkezdett támadni. A fasz kalapja. Aha. Újat kérek?
Vasszódjál meg! Kicsit lassan megyünk, nem gondoljátok? De hát erről szól a kocogás. Áramlik a vér, és a táj elsuhan melletted. Jó, nem állunk meg. Fel is lehet igazából lökni őket. Csak a fellökés nem hasznos. És nem is olyan nagy buli. Ó, ez kell nekem. Meg ez. Nem is lehet legugolni, vagy valami ilyesmi. Pisztolyotok az bezzeg nincsen. Kopjatok le! Hát én ide belekeveredtem a csetepatéba. Juhú! Megyünk bevásárolni! Vagy nem. Előre! Ó, erre van pont a bolt. Ami ahova be kell menni, az egy gyógyszerészbolt. Ide kell bemenni. Vagy nem. Hú, bazd meg. Csak azt sajnálom, hogy ilyen kurva lassúak vagyunk. Az nem a bolt. Nem, az nem a bolt. De valahol itt van, azt tudom. Játszottam ezzel a játékkal. Akadj le! Segítség! Ó, szereztem egy kis manit. Bazd meg, annál kés van. Hagyjatok békén. Ember, azt hittem ez ilyen pia. Denise. Ez egy csajnak a neve. Fassza? Na, vedd már fel. Na, van itt kaja. Vagy egy pisztoly. Már mikor be kellett volna nézni ide. Hát nagyon sok értelme volt. Na. Csajjal kell beszélni. Oké. This has joined. Mi az a joined? Adni kell neki egy fegyvert. De várjátok, hova kell menni? Ja, el kell vinni ide. De bazd meg, már azt se tudom, hogy honnan jöttem ide. Ide el kell vinni, ahol kimásztam. De már nem tudom, hogy hol volt az a hely. Bocsász. Adok neki egy súlyzót.
Megmegyek a pisztollyal. Opa. Shit. Ez is átmászik. Úgyhogy tök mindegy. Ó, várjál. Itt egy Pacer. Ezt muszáj felvenni. Van egy ilyenem. Ez micsoda? Egy tejjel dobálóztam az előbb. Na mindegy, jó, egy csaj, az nem tudom miért nem futja, vagy fut, vagy ilyesmi. Várjál. Azt tudom, hogy legfelül volt az a hely. Akkor nem kellett volna belefutni a tömegbe. Jöjjön, gyere, gyere, gyere. Gyere, csajszikám. Gyere már, gyere már. Akadj le rólam. Na, csaj most meg tudja védeni magát, mert adtam neki fegyvert. Nekem meg kaja kéne. Gyere már! És bazd meg, már megint elhasználódott ez a cumo. A pisztolyt ezt utoljára fogom hagyni, ez biztos. Ne nézd, de most miért ott jöttél? Az előbb tisztítottam meg az utat. Jó, mindegy. Csak el kell tűnnünk innen. Most nem fogunk nem harcba keveredni. Most inkább csak fuss. Most csak futni kell, mert ennek a zombik. Te bazd meg! Ne állj az útba, te hülye! Megütöm a csajt és megdöglik. Elmark. Bassza meg! Igen, meg ezek itt nyírnak. Egy élet. Bazd meg, csak egy élet maradt. A csajnak meg van bőven. Most nem vagy a csaj, hanem én fogok meghalni. Mindjárt. Csak legyen benne kaja. Van is. Jó. Jó van. Na, srácok, szerintem ez a videó itt véget ér. Majd a következő részben meglátjátok, hogy miként fogom kinyírni a zombikat. És hogy fogom megmenteni ezt a hülye nőt. Úgyhogy, ha tetszett nektek ez a videó, akkor nyomjatok rá egy hatalmas lájkot. Ha pedig szeretnétek, hogy ezt folytassam, akkor azt is írjátok meg. És ha tetszett nektek, amit csinálok, meg minden, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!